A bagettet szerintem a legtöbben szeretik, de én személy szerint nem szeretem a boltokban kapható kiszáradt és kőkemény verziókat. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma egy pihe-puha bagett receptet hoztam nektek, amit nem kell keleszteni, így egy óra alatt el is készülünk vele. 5 deci langyos tejbe borítsunk egy evőkanál cukrot, és alaposan keverjük el. Ezután morzsoljunk bele 50 g friss élesztőt, és hagyjuk felfutni. Ha felfutott, akkor egy nagyobb tálba öntsünk 875 g finom lisztet, 2 púpos kiskanál sót, 60 g olvasztott margarint és az élesztős tejet. Pár perc alatt kézzel vagy robotgéppel alaposan dagasszuk ki, míg sima és lágy nem lesz a tészta. Enyhén lisztezett deszkán pihentetés nélkül egy kicsit gyúrjuk át, majd vágjuk 4 felé a tésztát. Mindegyik darabot nyújtsuk ki úgy, hogy a hosszabbik oldala elférjen a tepsin, amin majd sütjük. Nem kell, hogy túl vékony legyen, én általában a kis ujjamat szoktam használni mérőeszközként, és hogyha annak a feléig ér, akkor megfelelő vastagságú. A hosszanti oldalánál kezdve tekerjük fel, majd rakjuk egy sütőpapírral bélelt tepsire, és a tészta többi részével is csináljuk meg ugyanezt. A sütőt melegítsük elő 200 fokra, az aljába pedig egy tálban tegyünk vizet. Ha forró a sütő, akkor kenjük le a bagetteket néhány evőkanál tejjel, majd mehetnek is azonnal a sütőbe, ahol 17-20 percig pihennek majd, míg aranybarna nem lesz a tetejük. Ha megsülnek, változhat a formájuk, most az enyém is olyan lett, mint az ökörhúgyozás, de higgyétek el, az íze mindenért kárpótol. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is ezt a puha bagettet, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!